Sziasztok! Pintér Kuti Andrea vagyok, mérnök-tanár informatikus. Üdvözöllek benneteket a csatornámon. A mai napon megmutatom, hogyan tudjátok nagyon egyszerűen átszínezni a logótokat, hogy megfeleljen a háttérnek, amire rá szeretnétek illeszteni. Canva-ban keressük ki a megfelelő dizájnt, amit használni szeretnénk. A dizájn előkészítését követően az Uploads opcióra kattintva töltsük fel a logónkat, vagy keressük ki a már feltöltött logót. A vázlunk feletti eszközsávban kattintsunk az Edit Image gombra, majd a Duotone opcióra, ami az FX effektek alatt található. Látható, hogy nagyon sok előre elkészített színkombináció van, ezekkel lehet játszani, a színkeverővel manuálisan kikeverhető bármilyen szín, amilyet szeretnénk használni a logóban. Tehát mindkét színt itt tudjuk külön állítani, teljesen ki tudjuk fehéríteni a logót, vagy használhatunk valamilyen más színkombinációt, akár innen a listából is. Mondjuk itt a zöldnél kikeverünk egy másmilyen színt, az APK-t teljesen kifehérítem, a zöld színt azt pedig átállítom valami más színre, és el is készültünk. Ha tetszett a videó, dobjatok rá egy lájkot, és ha még nem tettétek, iratkozzatok fel a csatornára, hogy ne maradjatok le a következő videókról. Ne felejtsétek el az értesítéseket is bekapcsolni. Szép napot, sziasztok!